Már egy hete csak a mamára gondolok. Mindig. Meg-megállva. Attila, hagyd! Írjunk inkább, ó, költő! Tisztán étem most, mint széjárt a havasok lakói, és oly büntelen, mint jámbor régi képeken pöttömlő gyermek Jézusok. Írjunk a zsarnokságról. Hol zsarnokság van? Állj, tudom, hogy csak egy mondat, de jobb lenne tömörebben. Te tünde fény! Futó reménység vagy, te forgó századoknak ritka éke. Zengő szavakkal és egyre lelkesebben szóltam hozzád, könnyű léptű béke. Alakul, bár nem túl optimista ez. Dehogy, egymás mellett fekszünk. A folyó meg én. Gyenge füvek alusznak a szívem alatt. Mi is a béke? A békességet szétosztja az este. Meleg kenyeréből egy karaj vagyok. Pihen most az ég is. A nyugodt marosra, s a homlokomra kiülnek a csillagok. Nekem a szerelem két karodban ringatózom csöndesen. Két karomban ringatózol csöndesen. Két karodban gyermek vagyok, hallgatag. Két karomban gyermek vagy te, hallgatlak. Két karoddal átölelsz te, ha félek. Két karommal átölellek, és nem félek. A szerelem? Szeretlek, mint anyját a gyermek. Mint mélyüket a hallgatag vermek. Szeretlek, mint fényt a termek. Mint lángot a lélek. Test a nyugalmat. Szeretlek, mint élni szeretnek halandók. Amíg meg nem halnak. Honnan jöttél? Mély borzadály villant rám egy pillanatig. Egy más létből mi vált, s talán átkozódás is már. Amíg lassanként ez a gyermeki görcsös harag lám ellobog. És kisüt szád körül megint asszonyi meleg mosolyod. És fej-fej mellett, halálosan összefonódva, mint nevünk betűj itt a vánkoson. Újra álomba merülünk. Mindig gyilkolnak valahol. Lehúnyt pillájú völgy ölén, fürkésző ormokon, akárhol. S vigaszul hiába mondod, messzi az. Nem a darázs edzett fullánkja enyém. Csak a méhé. Féltenem önmagamat kell, s nem akibe döfök. Fiúk, fiúk, le ezekkel a különös fegyverekkel! Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám. De gondold jól meg, bántana, ha azután sokáig elkerülnél. Lobog a dal, a szerelem, és a halál gomolygó éneke. Mi már nem írunk verset. Se baj! Az április megőrült, míg nem sütött a nap. Egy hétig folyton ittam, és így lettem józanabb. Akárhogyan lesz, én már kész a leltár. Éltem. És ebben más is belehalt már.